Alla ne smatta più. Bazzag, én jobban izgulok, mint ezt. Jó. Add meg. Na, már kamerázz? Ne, kamerázz, még talpos vagy. Megyed már felfele. Vagy na, ugorj már lefele. Csináld már Perec. Szóljál mielőtt ugrasz, mert akkor Ne, dönt. Mit csinálsz? veszem mindjárt. De szóljál, hogyha vehetem. Jó, veheted. Most kezd. Na. Jó. Megy. Hello, Péter Márk vagy. Ez itt a zsek. Ez itt a Jackass. Ez itt kíséri Jack ez a gecibe. Ebben még egy. Ez szíves. Te fiú, hol megy? Leugrok én is, megyél fel. Ugorj le, geci! Ugorj le! Akkor le se állítom inkább. Szaltóz. Hello! Hát te Állj, nem merek! szóljál majd, mert akkor úgy Csináld! irányítom a kamerát. Na persze, ezt hol mondta, fiú, meghalt. Perec, meghaltál? Meghalt? Vén mindjárt ordítva mondom. Ugorj lefele, ugorjál már lefele. Ugorj! De csak mennyien néznek, te fiú. Csináld már! Ez Fáber? Aha. A papucs! Megvan, geci! Várj át, még a másik oldalra. Meg mindjárt érsz a gecibe! Persze, hol mondta, fiú? Gyere ide! Te fiú, nem Leesett a lábáról a papucs. Ugorjunk még egyet! Meg én! Beér fel talpos! Itt! Te fiú, nem, Én fiú, nem. húzik, azt Nem. egy helybe áll. Ha leugrok én is a geci mindjárt! Jót! Dönnek, hogy felkészült. Azt mondja,